Az igazi nemzetstratégiai problémákról az elmúlt 18 évben nem beszélt senki. Mindenki eljátszadozik, mindenki eljátsza a nagy ellenzéki szerepét, de az országban nem történik valódi változás. Nem beszél senki a privatizáció felülvizsgálatáról, nem beszél senki a bűnösök megbüntetéséről, nem beszél senki a magyar föld eladhatóságáról, nem beszél senki a magyar népességfogyásról. Kérem szépen, ez a gazdasági válság, amiben itt vagyunk, ezért a gazdasági válságért a magyar politikai maffia az keserves módon, izzadságos módon megdolgozott ezért a válságért az elmúlt 18 évben. Szinte minden jártányi erejüket latba vetve az elmúlt 18 évben ezen dolgoztak. Ne is csodálkozzunk, hogy idáig jutottunk, hogy gazdasági válság lett a vége, de hogy kezdődik a gazdasági válság kezelése? Nem úgy, hogy te ki vagy rúgva, a maradék 10 ember meg húzza szorosra a nadrágszíját és emeljük az adókat, hanem ott kezdődik, hogy a bűnösöket meg kell büntetni. Ott kezdődik, hogy a privatizációs szerződéseket vizsgáljuk felül, és a gyanús privatizációs szerződéseket azonnal szüntessük meg. Ott kezdődik, hogy az állam a nemzetstratégiai pontokat, a nemzetstratégiai cégeket, azokat újra állami felügyelet alá tegye. Kérem szépen, itt van, nézzék meg a MÁV-nak a sikeres ágazatát, az áruszállító sikeres ágazatát. Most megveszi az osztrák állam megveszi, az osztrák állami vasutak. Tehát az állam most jó gazda, vagy nem jó gazda? Hát inkább azok nem jó gazdák, akik jelenleg kormányon vannak, és jelenleg a parlamenti politikai maffiát alkotják. Van egy ördögi szó, csendőrség. Volt Magyarországon, éltek cigányok 100 évvel ezelőtt is, és rendben megfértek a magyarokkal egymás mellett. A Jobbik vissza fogja vezetni a csendőrséget. Ha kell, a csendőröket pedig a magyar gárda soraiból, a hazafiak soraiból fogja toborozni. És akkor rend lesz. A jelenlegi szociális rendszert, a jelenlegi segélyezési rendszert az elejétől a végéig fel kell számolni. Az nem működik, hogy az én általam megtermelt anyagi javakból, amit önök adóformájában és mi adóformájában befizetünk, azért, mert az állam az egy bölcs gazda és újraosztja a pénzeket, a segély formájában 65-70 milliárdot fizet ki minden hónapban a cigányoknak, akik egyébként nem dolgoznak. És a segélyezési rendszer helyett bevezetni a szociális műhelyeket, és azt kell mondani, hogy a szociális műhelyekben dolgozzanak ezek az emberek, napi 8 órába. Én nem tudom, én amikor láttam a tévét, hogy bocaszedésből X5-ös BMW-t lehet venni, akkor én elhatároztam, hogy amikor idejövök, megkérdezem önöket, hogy hol van ez az aranybodza, hol lehet ilyet szedni, mert én is belefogok akkor ebbe a vállalkozásba. Miközben a magyar népesség drasztikusan csökken, a cigány lakosság pedig népességrobbanás kellős közepén van. A magyar fiataloknak, 8 év alatti magyar fiataloknak, magyar gyerekeknek az 55%-a cigány származású. Önöknek itt az elkövetkezendő időben mindent meg kell tenni annak érdekében, hogy a Jobbik minél jobb eredményt érjen el. Egyszerű a válasz, ha 2010-ben, legkésőbb 2010-ben, vagy egy előrehozott választáson a Jobbik nem kerül be a parlamentbe, akkor nincs valódi változás Magyarországon. Mert senki nem mondja ki a cigánybűnözést, senki nem mondja a privatizáció felülvizsgálatát, senki nem mondja azt, hogy a multicégeket igenis helyezzük hátrányba a magyar kis családi mikrovállalkozásokkal szembe, senki nem mondja ki Magyarországon, hogy a magyar földet meg kell védeni, senki nem mondja azt a Jobbikon kívül, hogy Magyarországot egy nem új honfoglalás, új magyar honfoglalás, mert sajnos az új honfoglalás részesei vagyunk, a lakóparkokat elnézve. Nekünk nem új honfoglalásra van szükségünk, nekünk új magyar honfoglalásra van szükségünk. Nekünk Magyarországot vissza kell venni, ahogy Morvai Krisztina, és újabban Morvai Krisztina által megnevelt Orbán Viktor szokta már mondani, hogy vissza kell venni a hazánkat, de higgyék el, hogy erre vonatkozó valódi szándék csak
a Jobbik részéről van meg. Ebben a harcban én most nagyon komoly esélyt látok, ahol elnézek a gárdisták arcára, ahogy ránézek Morvai Krisztinára, ahogy ránézek önökre. Én érzem még azt az erőt, hogy 2009-ben, az idén és jövőre megfordítsuk a sorsunkat. Én azt kérem, hogy ebbe az időszakba ne engedjük, hogy megingasson bennünket bárki, fogjuk meg egymás kezét, és közösen küzdve a magyarok Istene áldásától győzni fogunk, és megtisztítjuk Magyarországot. Köszönöm szépen! Akkor ismét egy sikeres rendezvényen vagyunk túl. Hogy értékeli a Fehérvár rendezvényt? Úgy látszik, hogy a Fehérvár mindig ilyen sikeres rendezvények sorozata most. Itt jelenleg ugye voltunk egy 350-400-an ebben a teremben, úgyhogy nagyon sikeresnek tartom. Most a tavaszi hadjárat keretében voltunk itt az Európai Uniós kampány sorában, ahol több mint 350 helyszínre fogunk ellátogatni. Remélem, hogy máshol is ilyen sikeres rendezvények lesznek. Nem lehet elmenni a nap fontos történése mellett, hiszen Gyurcsány Ferenc felajánlotta felmondását. Mit szól ehhez, és a Jobbik fel van-e készülve esetleg egy előrehozott választásra? A Gyurcsány mindig meglepetésre képes, a mai napon is meglepett minket. Hát először is örülünk az elmúlt években, amióta a kormányon van, ez az első jó döntés a Gyurcsány Ferencnek, azonban rögtön hozzá kell tenni, hogy nem tudjuk, hogy még mi lesz a vége természetesen, mert amikor Hondula volt a miniszterelnök, akkor azt mondtuk, hogy nem lehet rosszabb, aztán jött Medgyessy, akkor azt mondtuk, hogy nem, már tényleg nincs lejjebb, és akkor jött ez a Hibban Néró, akinél már tényleg nem tudunk rosszabbat elképzelni, de lehet, hogy a szocialisták és az SZDSZ-esek még tudnak ettől is rosszabbat kitalálni. Nekünk a jelenlegi helyzetben egyetlen elfogadható válasz létezik, ez pedig az előrehozott választás. Azonnali, mielőbbi előrehozott választás, hogy tiszta vizet öntessünk a pohárba. Ennek ügyében a Vona Gábor elnök úr egy nyílt levelet írt Orbán Viktorhoz, hogy a Jobbik hajlandó tagságát és szimpatizánsait is mozgósítani annak érdekében, hogy az utcán kényszerítsük ki az előrehozott választásokat. Reálpolitikusok vagyunk, tudjuk pontosan azt, hogy a Jobbiknak a vehetése, akármilyen sokan vagyunk, és akár hogy állunk most a parlamenti küszöb felett 7-8-9%-on, de jelenleg nem vagyunk képesek még arra, hogy mi, tehát kifejezetten csak a jobbikosok, csak a jobbik szimpatizánsok az utcára át tudjuk kényszeríteni a kormányt a mielőbbi előrehozott választásra. Ezért kértük a segítségét a Fidesznek, ezért kértük a segítségét Orbán Viktornak, úgyhogy most a Fidesz oldalán pattog a labda, hogy mit válaszolnak erre, hiszen az előrehozott választásnak nem útja, hogy megint a parlamentbe bedobnak egy konstruktív bizalmatlansági indítványt. Ez nem megoldás. Az sem megoldás, hogy kezdeményezik a parlament felosztatását. Pontosan tudjuk, hogy a parlament nem fogja feloszlatni önmagát. Itt a magyar embereknek ki kell kényszeríteni az előrehozott választást, hogy minél hamarabb rendeződjenek a közös dolgaink. Ha lesz valami ebből a előrehozott választásokból, igazából a Fidesznek most, mint koalíciós partnere, más nem merülhet fel, akárhogy is veszük, csak a Jobbik, Kövér László akármennyire is elkezdik berzenkedik ezzel szemben. Önnek mi erről a véleménye? Legyünk túl az előrehozott választáson. Én azt mondom, hogy a Jobbiknak nem kell sem a Fidesz érdekét, senkinek az érdekét, egyedül nekünk, a magyar nemzetnek az érdekét kell nézni. És én nem hiszem, hogy a jelenlegi helyzetben az elsődlegesen fontos a magyar nemzetnek, hogy ez a hazáruló kormány, ez minél hamarabb nem hogy eltávozzon, hanem rács mögé kerüljön. 2, hogy egy magyar parlament úgy alakuljon, hogy annak magyar kormánya is legyen. Hogyha a sors majd úgy kívánja, a helyzet majd úgy fogja hozni, hogy a Jobbiknak részt kellene vennie, mert a programját tudja teljesíteni ezáltal, akkor érdemes. A Jobbik a programját ezáltal nem tudja teljesíteni, hogy a magyar föld magyar kézen maradjon, hogy a privatizációt vizsgálják felül, hogy a népességcsökkenést állítsuk meg, hogy a cigánybűnözést számoljuk fel, hogy a korrupciót számoljuk fel. Ha ezek közül valamelyik is, a kettős állampolgárságot természetesen adjuk meg a határon túli magyaroknak, és az alkotmányt pedig állítsuk vissza az ősi magyar Szent Korona tan alapján lévő alkotmányra, ha ezek közül egy is nem teljesül, akkor teljesen felesleges a Jobbiknak a kormány benne, akkor viszont egy olyan ellenzék szerepét a magyar társadalomnak, a magyar nemzetnek az élő lelkiismereteként kell, hogy a parlamentbe tevékenykedjen.